Sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Kabai Városi Televízió adását látják februárban, vagy ahogy őseink hívták a jégbontó havában először, idei évfolyamunkban 5. alkalommal, 2019. február 3-án vasárnap, Balázs és Oszkár napján. Köszönjük, hogy ma is minket választottak! Műsor zárásunkkor még nem tudjuk, hogy a medve kimerészkedette barlangjából, miképpen azt sem sejtjük, hogy meglátta-e az árnyékát, tehát jó időnek nézünk-e elébe, vagy marad a hideg. Egyet tudok, a január igencsak kemény, télies időjárást hozott, Vörös Sándor szavaival élve, télszele hóval, faggyal jött. No de hát ne panaszkodjunk el végre, tél van, ilyenkor van ideje a didergésnek, és ilyenkor van ideje az emlékezésnek. Halálának 100. évfordulóján Ady Endrére emlékeztünk az elmúlt napokban. Mohácsi László tiszteletes úr, aki egy Kabán rendezett Doni hősökre emlékező beszéde óta rendületlenül küldi nekünk aktuális blog bejegyzéseit, így fogalmazott. Ő volt az, akiben teljes lett az idő, akinek elébe futottak az előfutárok, aki kimondta a szót, amit ki kellett mondani. Adiban volt valami profétikus, volt benne valami a jelből, amelynek ellen mondatik. Olyan volt Ady, mint a kő Jókai regényében, mely belehull az olvad kristály tavába, és egyszerre bazalt oszlopok sorakoznak az ég felé. Jelentősége messze elhagyta az irodalom határait, és a pró vagy kontra Ady állásfoglalás politikai és világnézeti felfogások elkeseredett szembenállását váltotta ki. Az Istenhez hanyatló árnyékról ezt írta Szerb Antal a máig legjobb magyar irodalom történetben. 1919. január 27. napján omlik csúcsa alatt Erdély. A végsőkig küzd a dicső Székely hadosztály a román betöréssel szemben. A szétszóródás előtt írójának profétai erejű titánja lelkében utolsót lobban áldott népének és hazájának szeretete, miközben a szeretet ura jobbjára szólította, hogy ne sírjon a balján. Petőfi nem érhette meg Aradot és Világost, és Ady nem érhette meg Trianont. Valaki azt mondta, ha nem előbb, akkor később abba a bánatba haltak volna bele. Ettől óvta meg őket az Isten. Minden eddiginél többen vettek részt a 18. alkalommal megtartott úgynevezett Doni Hősök emléktúra Hajdú-Bihar megyei menetében. A háromnapos programon közel 130 diák, tartalékos és hivatásos katona tett meg több mint 70 kilométeres távolságot, ezzel tisztelegve a II. Világháborúban elesett magyar honvédek előtt. A menet utolsó állomása Hajdúnánáson volt. A Doni Hősök emléktúra keretében országszerte több helyszínen indítottak menetszázadokat, a fő hangsúly minden esetben a tiszteletteljes megemlékezésen volt, csak úgy, mint a Hajdúvárosban, Hajdúnánáson. A szovjet vörös hadsereg a Donkanyarban több mint 75 éve, 1943. január 12-én indította meg támadását, melynek következtében a 207 ezer fős II. Magyar hadsereg mintegy 100 ezer katonája vesztette életét. A Doni veszteségekről nem állnak rendelkezésre pontos adatok. A II. Magyar hadsereg anyagi veszteségei mintegy 70%-osak voltak, az ember veszteséget 93.500 főre, más források 120 ezer főre, illetve vannak olyan források, amelyek 148 ezerre teszik, az elesettek, megsebesültek és a fogságba kerültek pontos száma nem ismert. Egy
egy ember életét vesztette, amikor egy teherautó és egy személygépkocsi ütközött a 4-es főút Püspökladány és Kaba közötti szakaszán január 24-én délután. A balesethez a püspökladányi hivatásos tűzoltók, illetve a hajdúszoboszlói katasztrófa védelem őrs hivatásos tűzoltói mellett a kabai önkéntes tűzoltók is kivonultak, akik áramtalanították a járműveket és megkezdték a műszaki mentést. A személyautó vezetőjének életét sajnos nem sikerült megmenteni, áll a Hajdú-Bihar megyei katasztrófa védelmi igazgatóság közlésében. Az idén már átadják a kabai vasúti felüljárót. A Püspökladány Ebes vasút fejlesztési projekt részének számító kabai felüljáró és a hozzá csatlakozó utak építése a tervek szerint az idén befejeződik. A beruházó Nemzeti Infrastruktúra Fejlesztő ZRT közlése szerint a munkálatok a tervezett ütemnek megfelelően haladnak. A legutóbbi sajtóközlemény szerint a felüljárót idén májusban már a lakosság is használhatja. A legnagyobb hidegben is dolgoznak a munkások, a hét elején például a felüljárón a védőkorlátokat szerelték. A Hajdú-Bihar megyei rendőrfőkapitányság és a Püspökladányi rendőrfőkapitányság közleményéből tudtuk meg, hogy január 19-én a megye több útján is forgalomkorlátozások voltak érvényben. 2019. január 19-én délelőtt 9 és 11 óra között Kabán a Rákóczi utca, Battyány utca és az István Király utca közötti szakaszon ugyancsak félpályás útlezárás volt. Az országos ellenzéki tüntetések részének tekinthető demonstráción a résztvevők többek között a túlóra törvény ellen emelték fel szavukat. Képeink nincsenek az eseményről, mert nem kaptunk meghívót. A Magyar Kultúra Napját 1989 óta ünnepeljük január 22-én annak emlékére, hogy a kézirat tanúsága szerint Kölcsey Ferenc 1823-ban ezen a napon fejezte be a himnuszt. A Magyar Kultúra Napján a Kabai Mácsai Sándor Művelődési Ház munkatársai minden évben igyekeznek az ünnephez méltó műsorral meglepni bennünket. Az idén, a múlt hét pénteken január 25-én R. Simor Katalin népművelő újságíró mondott ünnepi köszöntőt, majd Kautsky Armand, Jászai Mari díjas színművész és Udvarhelyi Boglárka énekművész Magyarnak lenni című zenés irodalmi műsorát tekinthettük meg az egykori TS iskola nagy termében. A megérdemelt taps után beszélgettünk a két művésszel. Boglárkáról kiderült, hogy nem először jár Kabán, lévén, hogy a szomszédvárosban cseperedett fel. Kautsky Armand pedig készségesen vállalta a szinte védjegyévé vált 007-es köszöntést, mint Pierce Brosnan és több más ismert hollywoodi sztár magyar hangja. Hát milyen kicsi a világ, kiderült, hogy a művésznő hajdúszoboszlói születésű, ott gyerekeskedett, akkor ezek szerint föl lehet tenni a kérdést, hogy járt-e már korábban Kabán? Igen, igen, volt szerencsém Kabán járni, sőt, amikor ugye jöttünk itt útközben kedves kollégámmal, Kautsky Armanddal, akkor mondtam neki, hogy hát mindjárt odaérünk Kabára, most itt kell keresztül menni, ugyanis hát én tanulmányi kiránduláson voltam még annó a kabai cukorgyárban. Hát sajnos már cukorgyár sincs bezárt, minden esetre jelen pillanatban a művelődési házunk felújítás alatt van, ami egy örömteli hír. Ebben a kisebb teremben milyen volt az akusztika, és milyen volt a közönségnek a szeretete, érezték-e ezt? Nagyon kedves volt a közönség, és megmondom őszintén, én meg is lepődtem, hogy ilyen sokan összegyűltek, és hát a Kautsky művész úrral mondták együtt a verseket, illetve velem is láttam, hogy a szájuk mozgott, miközben énekeltek, úgyhogy ez egy nagyon jó érzés, amikor itt állunk a színpadon, hogy ugye így befogadják ezt a műfajt, és szeretik. És hát lehet, hogy a körülmények most nem annyira voltak jók, de a közönség szeretet ezt felettette velünk. Hogyan válogatott a dalok között, hiszen ugye mégiscsak a Magyar Kultúra Napját ünnepeltük a héten. Próbálta, gondolom, mindenféle műfajból és mindenféle témából összeállítani a műsorát. Hát igen, tulajdonképpen meg is válaszolta a kérdésemet, hogy igyekeztem mindenféle műfajból a legszebbeket, vagy legalábbis az általam a legszebbeknek tartott gyöngyszemeket kiválogatni. Milyen sűrűn jár
szűke pátriájába haza, mondjuk Szoboszlóra, vagy ide a Hajdúbihar megyébe, mert ugye a Debreceni Színházban is hosszú-hosszú éveket töltött. Igen, hát megmondom őszintén, hogy édesanyám mindig Hajdú-Szoboszlón lakik, hozzá szoktunk járni látogatóban, de hát én már évek óta Budapesten élek, és ahogyan tudom, munkám engedi, igyekszem hazajönni, de sajnos nem olyan sokszor, mint kellene. És hogy emlékszik vissza Szoboszlóra? Ha jól tudom, már a zenetagozatos iskolába is járt, ott is a zeneiskolát is ott végezte. Hát én nagyon örülök neki, hogy ott nőhettem föl, illetve hogy a zenetagozatos iskolába járhattam, mert tulajdonképpen ez alapozta meg az én jövőmet. Tehát ugye akkor nekem kötelező volt énekzenetagozatosként zeneiskolába járni, de ezt a kötelezőt ezt pozitívan említeném, mert én nekem az egy hatalmas élmény volt, akkor indult ott az úttörő zenekar, és én hosszú évekig az úttörő zenekar akkor klarinétosa voltam, és aztán utána ugye nagyon élénk a zenei élet, népdalversenyek voltak, különböző hangversenyek, úgyhogy én nagyon jól éreztem magam Hajdú-Szoboszlón. Jó volt ott felnőni. Ugye az első hónapját írjuk az esztendőnek, milyen tervei vannak az idei esztendőre, az idei évre, milyen elképzelései? Minél többet énekelni, a kultúrát terjeszteni, minél szélesebb körben. És minél többször jöjjön Kabára, köszönjük szépen. Köszönöm szépen. A Magyar Kultúra Napján, a Kultúra Napi műsorában a művész úr említette, igyekezett a magyar irodalom gyöngyszemeit összeválogatni. Hát azért ez nem egy könnyű feladat. Nem könnyű feladat, mert hála Istennek nagyon gazdag ez a tár. Viszont olyan verseket próbáltam válogatni, amiket általában ismernek az emberek. És ez egy olyan csodálatos dolog szemben ülni egy közönséggel, akik velem együtt mondják a verset. Látom, hogy lehet, hogy becsukja a szemét, nem nyitja ki a száját, de belül mondja velem a verset. Van, aki félhangosan mondja is, hogy őrizem a szemed, vagy falu végén kurta kocsma, ezt úgy szeretem. Ez nekem egy fantasztikus dolog. És megélem azt, amit a templomban szoktuk megélni, hisz a színház az valahol a kultúra temploma, ahogy együtt mormolják az imát, és ez a közösségi élmény, ez lélekemelő. És ugyanezt történik meg, például itt ma délután ez történt meg, hogy együtt közösen lélegeztünk, együtt mondtuk ezeket a verseket. Ugye a Magyar Kultúra Napja arra is jó, hogy a nemzeti érzést egy kicsit növelje a szívünkbe, hát erre Petőfi vagy Arany tökéletes. Vagy Vasalbert, vagy Reményik, természetesen. Igen, legalább olyan fontos ebben a szópárban, hogy magyar kultúra, a magyar és a kultúra. Napjainkban mind a kettő támogatásra szorul, én úgy gondolom, a nemzeti érzés is, és a kultúra szeretete is. Internacionalizálódik a világ, kicsit olyan világpolgárok kezdünk lenni. Előbb ismerünk egy amerikai folkénekest, mint egy magyar nótaénekest, vagy egy magyar költőnek a nevét, úgyhogy nem is az én generációm, inkább a fiatalabbak, úgyhogy nekem kifejezetten hivatásom, és talán kötelességem is, hogy ezt terjesszem. Egy kicsit elárulom magamat, munkahelyi elfoglaltság miatt késtem, és már a főbejáratnál egy nagyon nagy csendet hallottam, tehát a közönség nagyon fókuszált figyelemmel hallgatta a szavait, gondolom, hogy érezhető volt az a szeretet, ami átjött. Nagyon remek előadás volt, én úgy gondolom, mi is megtettünk mindent Boglárkával, de a közönség is remek volt. Igazi közönség volt. Amikor kellett, figyeltek, amikor kellett, csöndben maradtak, amikor kellett, derültek. Úgyhogy nagyon, hát mondjuk ez nem volt egy vicces előadás, de azt a belső derült, azt én láttam mindenki arcán, azt, hogy felismeri ezt a verset, de szeretem, jaj, de jó. Úgyhogy én nagyon jól éreztem magam. Közel 5000 lelkes településről van szó, és van egy nagy kincsünk, a Nyári Színház minden évben színpadra állít egy általában könnyedebb darabot, viszont vannak fiatalokból egy lakat színpad nevezetű kis fiatal színjátszótársulat, ehhez mit szól? Hát mit szólnék? Hát boldog vagyok, hogy van utánpótlás, és hogy van egy ilyen gerjesztett kultúrára való éhség, ez fantasztikus. Én nagyon hiszek az önképző rendszerekben, az amatőr mozgalomban, hiszen abból lesznek aztán a profik de aki nem lesz profi, az is egy életre szóló élményt kap, hogy ő belebújhatott egy bőrbe, fölvehetett egy ruhát, hogy ő szavalhatott, ő mondhatta, a közönség tapsolt, úgyhogy ezt mindenképpen támogatandó. Operatőr kollégámmal megbeszéltük, hogy a végén kérünk öntől egy szívességet, hiszen az ön hangját 1000 hangból is felismeri az ember. Ne is mondja, hogy itt azt is mondhatja, de hogyha csak elbúcsúzik a Kabai Televízió nézőktől, oda a kamerába már azt is örömmel veszük. A nevem Bond. James Bond. Viszlát. Köszönöm.
a házigazda Kabai Meteorit Sport Egyesület mellett Hajdúszoboszlóról, Nádudvarról, Püspökladányból, de még Berettyóújfaluból, Balmazújvárosról és Tiszacsegéről is érkeztek kis foci csapatok az U11-es és U13-as korosztályok Bozsik futszál tornájára. A január 20-án megrendezett megyei jelentőségű sporteseményre a havas, csúszós utak ellenére szerencsére minden együttes épségben megérkezett. A kabai torna csarnokban egészen késő estig pattogott a labda, délelőtt a kisebbek, délután a nagyobbak fociztak, mi a kicsik összecsapásaira fókuszáltunk. Ferenc urat nem kell bemutatni a sportkedvelőknek, hiszen a Balmazújvárosi futballcsapatnál is ügyvezetőként tevékenykedik, de az utánpótlásban is nagyon fontos feladata van. A Bozsik központ vezetőjeként van most itt Kabán, a nem olyan régen, több mint egy éve átadott kabai tornacsarnokban. Mi ez a verseny pontosan, amire összegyűltek a környék legügyesebb kis fiatal játékosai? Tisztelettel köszöntöm a kabai televíziót. Lényeg az, hogy a második téli futsaltornát tartjuk itt Kabán, az első torna Nádudvaron volt, három téli futsaltornát rendezünk a Bozsik központ, Balmazújvárosi Bozsik központban, ahol 25 egyesületnek a legügyesebb U11, U13-as csapataik ez évjáratban, azt jelenti, hogy a 2008-9-es évjárat most délelőtt, reggel 7:30-tól 12:30-ig, majd délután pedig az U13-as korosztály, azaz a 2006-2007-es gyerekek fognak körmérkőzést
játszani. A legfontosabb az, hogy itt a Bozsik programban az eredmény mellékes, persze mindenki szeret győzni. A legügyesebb gyerekeket, akik legjobban passzolnak, legjobb összjátékos, legjobb cselező, azokat díjazzuk oklevéllel, tábacsokoládéval, illetve a rendező Kabai Meteorit jó voltából, tehát mindenki kap csokoládi jutalmat. Ezt a televízió műsorunkat nem csak az igazi sportkedvelők nézik, hanem azok is, akiknek nem mond semmit az a kifejezés, hogy futszál. Ők csak azt látják, hogy fociznak a gyerekek. Mi a különbség a labdarúgás és a futszál között? Nagyon röviden. A futszál az terem sportánk, itt 4+1-ben játszanak a felnőttek is, az ifjúságiak is, itt ez az U11, U13-as, tehát 11 év és 13 év alatti gyerekek is elsajátítják. Az, hogy most ez futszal és nem labdarúgás, más jellegű labdával, de viszont a kisjátékokban, a téli időszakban a gyerekeknek nagyon jó, hogy tudják a teremben elsajátítani, amit majd későbbiekben a szabadtéren is el kell nekik sajátítani, a üres bemozgások, kényszerítőket a letámadástól kezdően a visszazárásig, a visszatámadás, bármelyik szituációt, amit meg kell oldani majd félpályán, illetve nagypályán, a korosztályoknak megfelelő képzésnek kiválóan alkalmas az, hogy itt télen nem csak a edzés időben, hanem itt mérkőzhetnek versenyszerűen a gyerekek más egyesületek csapataival szemben. Van-e egyfajta kiválasztás ezekben a versenyekben? Figyelik-e mondjuk a kisebb települések egyesületeinek ügyes játékosait? Van-e lehetőségük előrelépni? Hiszen például Balmazújvároson, ami mondhatjuk, hogy most már a megye labdarúgásának egyik meghatározó pontja, nem csak újvárosi játékosok szerepelnek nagyobb korosztályokban. Igen, tehát mi a Balmazújváros Központ, a Debrecen Labdarúgó Akadémia alá tartozunk szerkezetileg. Ez úgy néz ki, hogy itt a régióban, Hajdú-Biharban és Szabolcsban, Nyíregyháza és Kisvárdával egy szinten tartozunk a Debrecen Akadémia alá. Ez országos szinten úgy néz ki, hogy van 12 kiemelt akadémia, és azon kívül van 32 Bozsik Központ, és egy ezek közül a Balmazújváros. A kiválasztás, ezeket a tornáknak a rendezését nekünk jelenteni kell 48 órán belül, e-mailen leadva, hány gyerek vett részt, kik voltak a legügyesebbek. Tehát a legügyesebb gyerekek belekerülnek egy rendszerbe, és azok a gyerekek későbbiekben különböző válogatókon, különböző megyei kiválasztókon személyre kerülnek a Debrecen Akadémia, illetve a Balmazújváros, de a kisebb településeknek a legügyesebb játékosai, vagy egyesületek legügyesebb játékosai, pedig annak függően, hogy mennyire tudjuk megoldani a szállítást, illetve az utazatást, annak megfelelően a MB-s, MB1, MB2-es csapatokba tudjuk leigazolni, hogy egy jobb csapatban jobban tud fejlődni az adott kisebb egyesületnek a legügyesebb gyereke. Nekem nagyon tetszett ezeken a tornákon, hogy nagyon sok díjat adnak át, nagyon sok oklevelet, a legügyesebb, a legtechnikásabb, a legjobban cselező. Ennek mi a legfontosabb indoka? A motiváció. A gyerek szeressen focizni, élvezze a játékot, és az, hogy most több díjat adunk át, a gyerek otthon, az iskolában, a környezetében ezt el tudja mondani, hogy ő hol vett részt, milyen eseményen kapta ezt a díjat, esetleg ezáltal tudja a környezetét is befolyásolni azzal, hogy más gyerekek is elkezdik a labdarúgást. Tudjuk nagyon jól, hogy milyen szűk a mezsgye, minél több gyereket szeretnénk látni, akár a téli futszalokon, akár az edzéseken, az egyesületekben és a szabadtéren. Szívesen jönnek ide Kabára? Igen, nagyon szívesen, mert ez egy nagy tradícióval rendelkező település, és azért, mert most a felnőtt csapata nem is a legjobban szerepel, viszont Kaba az mindenféleképpen azért ott van a labdarúgásnak a térképen.
kabai kis focista palánták edzőjével, Zagyva Pállal beszélgetünk, aki ennek az egész tornának az egyik főszervezője, a kabai meteorit ese perkein belül. Ugye már másodszor rendezzük itt ebben az új tornacsarnokban ezt a viadalt. Gondolom, hogy jó érzésekkel jöttek a csapatok, azért ez már egy megfelelő színvonalú létesítmény. Igen, örömmel jöttek vissza újra a kollégák, most is ugyanúgy, mint tavaly is, csak dicsérik a helységet, úgyhogy... Megfelelő a kiszolgáló helyiség, öltözők, minden. Na, akkor beszéljünk a csapatról, hiszen a kabai gyerekek is nagyon várták ezt a mai viadalt, ezt a mai versenyt. Milyen volt a felkészülés, volt-e már lehetőség gyakorolni erre a futsal tornára? Persze, heti rendszerességgel tudjuk használni a csarnokot. Sajnos hozzá kell tennem, hogy a gyerekek igénye már nem annyira a futball felé standál, elfele vonza más őket. Egyre kevesebben vagyunk, ez az igazság. És nehéz őket összetoborozni? Nagyon nehéz. Főleg most az idén már az Egyesület elnök asszonyával próbáltuk elindítani az intézményi bozsikot. Ettől látjuk, vagy ettől várjuk, hogy talán a gyerekeket be tudjuk vonzani, de... Ha iskolai keretekben intézményi jelleggel játszanának, akkor jobban lehet őket az Egyesület felé is tolni. Így van, de nem azt látjuk, hogy jönnének a gyerekek. Már nem jó futballistának lenni kabán. És ezt tiszta szívvel mondhatom, nem szeretik a gyerekek. Tavaly óta körülbelül 5-6 úgy játékosunk hagyta abba, akik meghatározó játékosok voltak, és nem tud indokot mondani rá. Ez érdekes, mert a birkózók ugyanerre panaszkodtak, tehát úgy tűnik, hogy akkor maga a mozgás, a sport az nem olyan vonzó, mint mondjuk 10-15 évvel ezelőtt. Így van, sajnos ez így van. És már Ádám kollégámmal rengeteget gondolkoztunk rajta, próbálunk pluszokat bevonni, de sajnos nem. Hát az ember azt gondolná, hogy maga a játék, a gólszerzés öröme, a közösség, az egy vonzó dolog. Igen, az lenne. És ahhoz képest, hogy 5 évvel ezelőtt, amikor elkezdtük, milyen volt, örömmel kezdtük el, örömmel csináltuk, ahhoz képest egy-egy edzésen, ha vagyunk 7-8-an, akkor azt mondom, hogy hú, de jó. Úgy láttam, hogy itt például a szoboszlóiak, vagy a más csapatok akkor két csapattal indulnak, akkor ezek szerint a kabaiak most csak egy csapattal vannak? Igen, sajnos egy csapattal indulunk, mert kevesen vagyunk, ezt kell, hogy mondjam, és... Beszéljünk azokról, akik azért csinálják, és itt vannak. Ők mennyit ügyesedtek tavaly óta? Hát Ádám kollégámat tartja az edzéseket. Szűcs Ádámról van szó. Szakmai felkészültsége is jobb, tehát ő sportiskolában edzett, tehát így az edzéseket komolyan. Lehet tanulni a többi csapattól, a edző kollégáktól? Persze, sőt, akár a Hajdúszoboszló, a Bukse, a Püspökladány, a Nádudvar, ez mind olyan csapat, ahol látjuk a hétről hét, vagy akár heti szinten, havi szinten, hogy tornákon vagyunk, hogy mennyit fejlődnek a gyerekek. Rengeteget. A központvezető elmondta, hogy több ilyen torna volt, illetve lesz itt a téli időszakban. Ezeken megoldotta a kabaiak eljutása, tehát részt vesz rajta a csapat? Persze, minden alkalommal részt veszünk, el is megyünk, létszámmal éppen el tudunk menni. Így tudom mondani, sajnos. És hallhatod is a hangomon, hogy az elkeseredettség beszél velem, mert amennyi erőt belefektetünk Ádival, tehát azok tudják, akik itt vannak. Az lenne a legnagyobb öröm, hogyha minél többen jönnének, akkor mondjuk ezt most használjuk ki, ami adta lehetőségeket, egyfajta felhívás is, nem is keringőre, hanem futballra. Így van, mindenkit szeretettel várunk, minden csütörtökön edzünk itt. Este 5 órától vagyunk 19 óráig a városi tornacsarnokban. Mindenki sok szeretettel várunk. Milyen korosztályban, milyen osztályú, vagy milyen életkorú gyerekeket? Hát a U7
7-es korosztálytól kezdve várjuk a U13-as korosztályig. Ez 2013 az alsó határunk, és a 2008 a felső, akiket sok szeretettel várunk. Magyarán a nagycsoportos óvodásoktól egészen a nagyobb iskolásokig mindenkit. Így van, várunk sok szeretettel. Jó, edzéseink jók, biztos, hogy jók, mert akik itt vannak gyerekek, azok mindig elégedettséggel telve mennek haza, és így a szülőktől is látjuk, meg halljuk, hogy meg vannak elégedve. És reméljük, hogy az eredménnyel is meg lesznek elégedve, bár itt az előbb éppen azt mondta a központvezetője, hogy nem elsősorban az eredmény a lényeg, de azért gondolom, hogy jó lenne egy-két győzelmet bezsebelni. Így van, az mind a gyerekeknek az mindig is motiválja egy győzelem, és az örömmel mennek haza, és tudják mondani a nagymamának, szülőknek dicsekedni, hogy igen, hogy most ő volt a legjobb, vagy éppen az oklevéllel felmenni az iskolába, és az osztálytársaknak kutogatni. Ebből kellene több. Kapusotok is van, mert a kapus az itt ilyen neuralgikus pont, úgy látta. Igen, hát sajnos az mindig. Tehát mindenki szeretne kapus lenni. Most pont olyan helyzetben vagyunk, hogy a kapusunk a legjobb csatárunk. Úgyhogy mindig kényszer megoldás. Hátul erősödünk vele, de elől gyengülünk. Így van. Sok sikert kívánok. Köszönjük szépen. Hát sikerült itt elkapnunk a Nádudvari Ese csapatát, hát nem is az egész csapatot, de jó néhány játékosát. A kis Attila lesz a szóvivő, a csapatkapitány. Mutasd be kérlek a fiúkat. Kis Dániel, Balcsa Levent a legjobb barátom, és kerékgyártó Dominik. És hát te vagy kis Attila, aki most elvállaltad, hogy beszélsz egy kicsit a csapatról. Ki az edzőtök? Károly Albert. Albi bácsi milyen edző? Kemény, szigorú? Hát, valamikor szigorú, valamikor jó szívű, de egyébként jó edző. És az eredményeitek milyenek? Például a mai kabai tornán volt-e már meccsetek, és mire végeztetek? Eddig 2-3 meccsünk volt, egyet döntetlen, a többit megnyertük. Kik itt a legerősebb rivális csapatok? Szerintem Beregyőfalu és Balmazújváros. Ki az, aki ellen győztetek, aki ellen nagyon-nagyon megszenvedtetek, de győztetek? Hát Hajdúszoboszló ellen. Na hát akkor már van egy siker. Ha jól tudom, akkor nagyon sok ilyen futszál torna van itt a téli időszakban, igaz ez? Hát elég sok van. Mi nem szoktunk csak 3-ra jönni, meg a futszálokra. És. Hol jártatok már ilyen meccseken, milyen településeken, ami nem Nádudvaron volt? Hát Püspökladány, ugye itt Kabán, és ennyi szerintem. Milyen a felkészülés? Mondtad, hogy az edzések azok azért folyamatosan vannak. Miben más mondjuk itt a teremben futszálozni, vagy kint focizni? Hát sokkal könnyebb szerintem. Itt jobb az idő is, és kisebb a kapu, pálya, az pont megfelel. Én a labdát szeretem, a futszállabdát a legjobban, mert nagyon jól meg lehet rúgni. Itt van a kollégád, fogja ezt a futszállabdát, vedd a kezedbe, légy szíves. Milyen ez a labda? Miben más, mint a focilabda, mintha egy kicsit kisebb lenne? Igen, egy kicsit kisebb, és ha jól látom, nem pattan úgy föl. Nem, nehezebb sokkal, és nem annyi levegő van benne, mint egy normál focilabdában. És akkor miért jó ez? Esetleg jobban lehet vele passzolni? Hát igen, lőni is jobban lehet vele, és a legjobb szerintem az benne, hogyha spiccel megrugod, akkor nagyon erősen megrugod a labdát, és nagyon gyorsan megy. Azt mondjuk már el a nézőknek, hogy mi az, hogy spiccel megrugom. Hát amikor a láb ujjaid alatt megrugod a labdát. Cipőnek az orrával rugom meg. Rugtál-e már ma gólt? Igen, 6 gólt rugtam ma. 6-ot? Hát az úgy szokták mondani, hogy az már egy fél tucat. Lesz-e még meccs, és ki kell játszatok, mert itt ki van rakva a menetrend, a sorsolás, közben megjött egy másik játékosotok, szóval kivel fogtok még játszani? Hát mi nem is tudom, mert a sorsolás nem annyira úgy van, mint ott kint, kicsit össze-vissza, de még játszani fogunk egy meccset. Na hát akkor sok sikert, Albi bácsit pedig innen üdvözöljük, akkor most egyszerre kiabáljátok, hogy hajrá Nádudvar! Hajrá!
az már önmagában különlegesség, ha egy ilyen futszáltornán szép fiatal hölgyekkel találkozunk, de hogy a szlovátiaknak az edzője, a Balog Edina személyében egy nagyon ifjú hölgy, az mégiscsak különleges. Hogy kerültél kapcsolatba a labdarúgással, a futszállal? Én a labdarúgással édesapukám Balog Ferenc által kerültem kapcsolatba, és ugyebár ezek a srácok, akiket most hoztam, ők velem vannak már évek óta, én edzem őket, én viszem őket különböző tornákra, és tavaly is megnyertük a megyei bajnokságot, és hát második helyezettük lettünk, de viszont a góllövői első helyet is elhoztuk, és most ugyanúgy megpróbáljuk idén is. Nem árulok el nagy titkot, hogy még gimnazista vagy Debrecenben. Hogy férez bele az idődbe ezek az edzések, ezek a bajnokságok? Hát nehezen, de megoldom, mert én nagyon szeretem őket, és ugyanúgy, mint iskolába járni, nekem ez nem teher, hanem szeretem ezt csinálni. Hát én már, ez most egy titok lesz, már nagyon kicsi korod óta ismerlek, és tudom, hogy apa kapcsán már egészen pici korod óta ott vagy a focipálya környékén, hát akkor valahogy így lettél megmérgezve. Igen, így lettem, és szeretném ugyanezt folytatni a jövőben is. Egyáltalán ezek a fiúk, azért úgy láttam, van közöttük egy-két zsivány is, hallgatnak rád, megfogadják a tanácsaidat? Igen, hallgatnak, mert tudják, hogy én ezt nekik a javukra szeretném fordítani, és hogy ezzel fejlődni tudnak. Ez egy dolog, hogy edzed őket, de egy kicsit így utána is olvasol a dolgoknak, vagy akár már képzésen is vettél részt? Utána olvasok, képzésen még nem vettem részt, de viszont én a hajdúbiherni játékvezetők közé tartozom, és ezáltal tisztában vagyok azokkal a szabályokkal, amiket nekik lehet, kell csinálni. Nem mondod, hogy még játékvezető is vagy? Igen. Hát komolyan mondom, ez már aztán tényleg haba tortán. Mire számítasz a mai napon? Szlováti srácok ott ülnek, várják a edzőnő szavát, parancsát, és ha jól tudom, már volt is meccsetek, meg lesz is. Igen, lesz még egy mérkőzésünk, és én azt kértem a srácokra, amikor elindultunk, hogy érezzük jól magunkat. Nem a győzelem számít, nem az ellenfelek, hanem az, hogy érezzük jól magunkat, játszunk egy rendes meccset. Milyen volt az idei utás, mert nem volt-e kalandos az út, mert azért reggel itt egy kis meglepetésszerű hó esett? Hát elég csúszós volt az út, egyszer-kétszer meg is csúszott a busz, de biztonságban ide értünk. És reméljük, hogy biztonságban haza is értek. Sok sikert és gratulálunk! Köszönjük szépen! Kihasználjuk az időt, mert a kabaiaknak éppen nincsen meccse, úgyhogy három kabai játékos is itt áll a kamera előtt. Arra kérnélek benneteket, hogy mutatkozzatok be. Molnár Dániel. Fagyas Bence. És Megkikodak András. Na hát akkor nézzük, hogy a kabai Meteorit milyen meccseket játszott a mai napon, és egyáltalán hogy sikerültek ezek a mérkőzések? Két meccsünk volt, és mind a kettőn kikaptunk 4-0-ra. Még lesz egy. Nem sikerült egy gólt se rúgni még ma? Még nem. Hát akkor a következő meccsen egy kicsit duráljátok neki magatokat. Azt mondta Pali bácsi, hogy mostanában nem vagytok olyan sokan az edzésen. Szerintetek miért van ez, hogy a többiek nem szeretnek járni focizni? Szerintem most, hogy ez a idő is, meg hogy ez a influenza járvány. Sokan voltak betegek is, de ti előttetek le a kalappal, mert most is itt vagytok és harcoltok a kabai színekért, úgyhogy megdicsérünk benneteket. Miben más ez a futszál, ez a terem foci, mint amikor kint játszatok a füvön? Hát, hogy nem tapad annyira a cipő. És hogy kicsit más a labda? Igen, hogy nem pattog annyira. Akkor ezzel a labdával könnyebb játszani? Passzolni is könnyebb, meg... Meg mondjuk lekezelni, megszelidíteni, nem pattan el az embertől annyira, igaz? Azt mondta Pali bácsi, hogy csütörtökönként itt szoktatok edzeni. Szerettek ebben a tornateremben játszani? Igen. Miért jó ez a terem? Mert nem tesi órá nem jövünk ide, csak ilyenkor. És ez egy szép, új, nagy terem, igaz? Itt van hely a játékhoz. Szoktatok-e focizni úgy a suliban? Igen, szoktunk ősszel, meg tavasszal. Azért gondolom, hogy ti a suliban jó focistának számítotok, hiszen aki jár egyesületben, meg jár ilyen tornákra, az már azért egy kicsit képzettebb, igaz? Igen, ez igaz. Meséljetek nekem arról, hogy hol voltatok már a foci kapcsán, milyen városokban játszani? Földes, Hajdúszoboszló, Balmazújváros, itt Kabán, a Majálison.
Hát akkor a környéken már jó néhány helyen voltatok. Szerinted, ha ma rúg valaki gólt, akkor ki lesz az, aki gólt fog szerezni a csapatból? Szerintem Szabi. Na hát akkor gyerünk Szabi, gyerünk Kabai Meteorit, előre a következő első győzelemre. Köszönjük. Sikerült megcsípnünk a szoboszlói csapatnak az egyik felét. Ha jól tudom, akkor vannak fehér szoboszlóiak, meg fekete szoboszlóiak. Egy bemutatkozást szeretnék kérni tőletek. Miklós Lajos. Kabály Norbert. Nyilvász Levente. Nagy Bence. Hú, hát most egy kicsit megvagytok illetődve, de a pályán nagyon keményen harcoltatok. Jól láttam, Lala, hogy sikerült győzni is? Igen. Na hát meséld el nekem, hogy kit győztetek le, és mi volt az eredmény? Hát a... Tisza Csege? Igen, és nyertünk 1-0. Én szerintem 2-0 volt az. A végén még rugott egy gólt Norbi is, akkor ide fordulok Norbihoz, melletted, ő tudom, hogy a csapatnak a szóvivője, és az egyik gólt is szerezted. Milyen volt ez a meccs? Úgy látom, hogy nagyon meg kellett harcolni a lilákkal. Igen, meg kellett rendesen harcolni, de azért a csapat igazán jól teljesített. Hát te teljesen profi nyilatkozol, mint hogyha a Borussia Dortmund sztárja lennél. Norbi, mit kért Ricsi bácsi, László Ricsi, László Rihárd az edző, hogy mit csináljatok a pályán? Hogy egyáltalán ne veszekedjünk, mert ugye azzal a csapattársakat kiugrasztjuk a bokorból, és hogy tegyük oda magunkat rendesen. Miben más, Lala, ez a játék, ez a futszál, mint amikor mondjuk kint játszatok fűvön? Itt nem csúszunk annyit, mert itt ugye tapad, meg... Többet lehet passzolni. Akkor megkérem Leventét, hogy egy kicsit lépjen előre, neki is van egy kérdésem. Te milyen poszton szoktál játszani? Baloldal. Baloldal védő, vagy inkább támadó? Támadó. Támadó. És melyik volt az a torna, amire a legszívesebben emlékszel egyáltalán? Szoboszlón kívül hova jutottatok már el? Most itt vagytok Kabán, de szerintem voltatok ti már máshol is. Hát Hajdúbeszélményben, Balmazújvároson. Hát több városban. Hát akkor Bence is kap egy kérdést. Bence, te is dugd ki itt egy kicsit magadat. Te nagyon kemény voltál. Úgy láttam, hátul ott ellentmondás nem tűrő, magabiztossággal toltad el a csatárokat. Igen, hát Ricsi bácsitól tanultam mindent. Azt is Ricsi bácsitól tanultad, hogy úgy testtel be kell állni keményen? Igen, mondta, amikor egy csatár előrelép, akkor menjünk a hátam mögé, és ha megszerzi a labdát és előrelép, akkor rúgjuk fel, ha olyan esetben vagyunk. Már a labdát, nem a gyereket. Igen, a labdát. Ja, már megijedtem, jó. És Bence, egyébként te a suliban is szoktál focizni? Ha jól tudom, akkor ott is vannak ilyen tornák. Igen,
Hát nincsenek a suliban tornák, mert ugye a Hajdúszoboszló Bárdos Lajos Általános Iskola nem nevezett be erre a focis tornára, de voltam atlétika a Diák Olimpia versenyen, harmadik helyezést ért el a Hajdúszoboszló Bárdos Lajos Iskola. Ha jól tudom, akkor a csapatnak az a neve, hogy HSE, és ha itt van egy nagyon jó címer a mezeteken, tudjátok, hogy milyen állat van abban a címerben? Tigris. Hát akkor elmondom, hogy párduc, és a párduc az azt jelképezi, hogy úgy kell küzdeni, mint a párduc. Most egyszerre háromra számolok, és mindenki mondja azt, hogy hajrá Szoboszló, jó? 1, 2, 3. Hajrá Szoboszló! Köszönöm szépen!
szép oldali. Thank you.
Kedves nézőink, műsorunk végén engedjék meg, hogy egy nagyon érdekesnek ígérkező programot ajánljak szíves figyelmükbe. Kaba városa megrendezi az első jégbontó bált február 16-án szombaton 19 órai kezdettel, mégpedig len a kultúriskola tornatermébe. Ha a rendezvény is annyira jó lesz, mint amilyen szép lett ez a plakát, akkor minden esetre érdemes lesz elmenni, hiszen köszöntőt mond Szegi Emma, Kaba város polgármestere, de például a Sári Gusztáv általános iskola pedagógusai is nyitótáncot fognak lejteni, I. és Erika és Borbé József műsorát is meghallgathatjuk, a sztár vendég pedig a Princess együttes lesz. A bálon egyébként a zenét a kabai Old Boys zenekar szolgáltatja, és tombolát is sorsolnak. Keressék az információkat, a plakátokat, és vásárolják a jegyeket az első kabai jégbontó bálra. Mára megköszönöm kitüntető figyelmüket, találkozunk egy hét múlva.